Yep, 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 yep. Mikrofon próba, 1-12. Yep, csapó. Yep, yep, yep. Ha megvan egy alap, öreg is az agyam, és kezdem egyből haver. Yep, yep, yep. Ha hívnak, én megyek, a városodba esem. Figyeld milyen mikor tolom. Yep, yep, yep. Amíg engem te utálsz, én azt se tudom ki vagy, úgyhogy csak nyomom tovább. Yep, yep, yep. Ilyen ez a garázs, és ilyen ez a dolog. Nem vagyunk mi rokonok, úgyhogy yep, yep, Hol yep. ismersz, gondolom már x-elsz. Tudom kinyírnád a borost, hiszen te nem viccelsz. Kemény gyerekek a neten lógnak és fornak. Ütik a betűket, de le van szarva, mert holnap ráébred mindegyik arra, hogy mit tett le semmit. Az van, hogy bírják a dumám, és neked ez nem tetszik. Unalmas az egész, hogy mások döntenek-e bármit, majd valaki leállít, addig kirepelek bárki. A bandámnak a Peace címzem, magyar hiphop mi a fuck. 112 Magyarország, Mr. ki akarsz. Ha városi csibészek elviszik a névjegyem, 2 hetem erősebb az évedél, hát még az élesebb. Amíg megyek jep, jep, amíg hallgatsz jep, jep. Ha meg nem kamelsz, hagyjál hangod van, meg gyertek. Ilyen ez a rap, tudom ez kell nektek. Senki nem vett engem meg, csak tettem amit kellett. Szó, garázs baszod, ne adjad már a nagyot. Rég leköröztelek, mégis a nap alatt vagyok, és amúgy is csak teszem.